Észrevetted már valaha, hogy néhány ember éppen akkor válik hatalmassá, amikor mindenki más kezd szétesni, míg mások pánikolnak, vitatkoznak, és kétségbeesetten kergetik a megerősítést, mintha az életük múlna rajta. Ezek az emberek mintha egy teljesen más valóságban működnének. Nem reagálnak. Nem magyarázkodnak. És semmiképpen sem futnak mások után. Mégis, valahogy mindenki elkezd körülöttük keringeni, mintha láthatatlan mágneses vonzásuk lenne, ez nem varázslat. Ez történik, amikor fegyverként használod a spirituális ébredést, a legtöbben azt hiszik, hogy az ébredés gyengévé, passzívvá tesz, egyfajta spirituális talpnyalóvá, akik csak taposnak. Nem csak, hogy tévednek, hanem teljesen fordítva értelmezik, a valódi ébredés, az, amit Carl Jung dokumentált, nem tesz belőled szőnyegszélét. Teljesen érinthetetlenné tesz, íme, mi történik igazán, ha helyesen ébredsz fel, miközben mindenki érzelmi összeomláson megy keresztül, te stratégiailag leválasztottá válsz, miközben kétségbeesetten keresik az elfogadást, mintha oxigén lenne, te abba hagyod az igénylését, és hirtelen mindenki verseng a figyelmedért, miközben ők minden apróságot megmagyaráznak és védenek. Te egyszerűen az ingathatatlan belső tekintélyből cselekszel, Jung ezt individuációnak nevezte, de legyünk őszinték, mit is jelent ez? Valójában abba hagyod, hogy mások káosza irányítson, és ez tesz téged a legnagyobb hatalommal bíró személyré bármely helyiségben, gondolj bele, kinek van tényleges befolyása, az-e, aki folyton próbálja meggyőzni a többieket, hogy neki van igaza, vagy az, aki annyira középen áll, hogy senkit nem kell meggyőznie semmiről, az-e, aki könyörög a tiszteletért, vagy az, akinek a jelenléte önmagában parancsol. Jung felfedezte, hogy az igazi spirituális ébredés nem arról szól, hogy valaki kedves és világos. Legyen arról szól, hogy valaki teljesen szuverénné váljon, és ez a szuverenitás tiszta hatalom harc nélkül, ha fáradt vagy attól, hogy mindenki érzelmi támasza legyél, és meg akarod fordítani a dinamikát, hogy mások keressék az energiádat a helyett, hogy lemerítenének, maradj velem, a legtöbben soha nem is látják meg ezt a szintet, ha átléped ezt a küszöböt, soha többé nem adod el a hatalmadat a régi módon, de itt az, amit senki sem mond el a valódi spirituális ébredésről, és hogy miért a legtöbb ember, aki spirituálisnak vallja magát, valójában a legszánalmasabb a társaságban. Tudod, kiről beszélek? Az a kolléga, aki hagyja, hogy mindenki ráhúzza a plusz munkát, mert ez az egész szeretet, az a barát, aki újra és újra pénzt kölcsönöz ugyanannak a haszontalannak, mert nem szabad ítélkezni, az a személy, akit megcsalnak, de marad, mert a kapcsolatok áldozatokat követelnek. Ezek az emberek a spiritualitást engedelmességi engedélyré változtatták, mosolyognak, miközben a főnökük ordít velük. Mert a harag csak fájdalom, hagynak, hogy a gyerekeik tiszteletlenek legyenek velük, mert a gyerekek a tanítóink, toxikus kapcsolatokban maradnak, mert mindenki megérdemli a részvétet, és a legrosszabb, hogy büszkék erre, valóban hiszik, hogy a talpnyaló viselkedésük megvilágosodás, azt hiszik, hogy mindenki érzelmi hulladéklerakója lenni a spirituális növekedés, meglopták magukat arról, hogy határaik legyenek, és azt hiszik, ez isteni, és ami igazán beteges, programoztak minket, hogy így. Gondolkodjunk, 50 évvel ezelőtt a szülők tiszteletet követeltek az otthonukban, a tanároknak tekintélyük volt az osztályban, az emberek értették a hierarchiát, a határokat, és hogy a tiszteletet ki kell érdemelni, de most azt árulták nekünk el, hogy mindenkinek egyforma a véleménye, hogy minden érzés érvényes, hogy határt szabni rossz dolog, a szülők bocsánatot kérnek a kisgyerekeiktől, a tanárok könyörögnek a diákoknak, hogy figyeljenek, és ezt nevezik fejlődésnek, közben pedig azok, akik ezeket a talpnyaló spirituális embereket körülveszik, a hátuk mögött nevetnek rajtuk, és Jung azonnal átlátta ezt a szánalmas előadást, megértette, hogy az igazi spirituális emberek nem azok, akiket lenyomnak, ők azok, akiket senki sem mer tiszteletlenül kezelni. Nézd meg, ki van igazán hatalommal az életedben most, a legsikeresebb barátaid, a legnagyobb tiszteletnek örvendő kollégáid, akiket mindenki hallgat, ők azok, akik állandóan az szeretet és fény szót ismételgetik. Egyáltalán nem ők azok, akik nemet mondanak magyarázat nélkül, ők azok, akik nem válaszolnak minden üzenetre azonnal, ők azok, akik azt kérik el, amit érnek, és nem kérnek bocsánatot érte. Ezek az emberek nem spirituálisak azért, mert Buddha idézeteket olvasnak Instagramon, spirituálisan érettek, mert megértik azt, amit a legtöbben soha nem fognak, a tiszteletet nem a kedves emberek kapják, a hatalmasak kapják. És ezt Jung fedezte fel, ami mindent megváltoztat, a valódi spirituális ébredés nem tesz
Kedvesebbé, félelmetesebbé tesz, nem fenyegető módon, hanem oly módon, hogy senki sem tudja irányítani. Ha valaki próbál bűntudatot kelteni benned, nem működik. Ha valaki megpróbál érzelmileg manipulálni, nem harapsz rá. Ha valaki a saját vészhelyzetét a te problémáddá akarja tenni, egyszerűen nem engeded, és ez rémiszti meg a gyenge embereket, mert nem találják a gombjaidat, nem tudják megmozgatni a drámájukban. Jung ezt nevezte individuációnak, de nevezzük annak, ami valójában immunissá válni mások kontrollja ellen. Nézd meg a történelem legerősebb vezetőit, akik nem erővel, hanem jelenléttel formáltak civilizációkat. Marcus Aurelius nem erőszakkal hódított, filozófiai mesterkedésével uralkodott, ami érinthetetlenné tette. Meditációi egy olyan embert mutatnak, aki annyira spirituálisan integrált volt, hogy semmilyen külső körülmény nem zavarta meg belső tekintélyét. Gandhi nem erőszakkal győzte le a brit birodalmat, olyan spirituális hatalom szintjét érte el, hogy egy egész gyarmati rendszer omlott össze az ingathatatlan jelenléte előtt. Elkülönülése veszélyesebb volt az establishment számára, mint bármely hadsereg. Ők nem kedves spirituális emberek voltak, ők szuverén spirituális harcosok voltak. Jung évtizedeket töltött kétféle beteg tanulmányozásával, azokkal, akik sikeresek lettek, és azokkal, akik megrekedtek, és felfedezett valamit, amit a spirituális intézmény nem akar, hogy tudd. Azok a betegek, akik integrálták spirituális ébredésüket, mágneses vezetőkké váltak, de akik a spiritualitást arra használták, hogy elkerüljék hatalmukat, örök áldozatok maradtak. A különbség nem a meditációs gyakorlataikban vagy filozófiai tudásukban volt, a különbség a saját tekintélyükhöz való viszonyukban volt. A sikeres betegek megtanulták, hogyan használják spirituális felismeréseiket befolyáseszközeként, a sikertelenek spirituális fogalmakat használtak pajzsként a felelősségvállalás ellen. Jung azt figyelte meg a valódi spirituális hatalomról: minél inkább eltávolodsz az eredménytől, való igénytől, annál inkább kontrollálod az eredményeket. Gondolj bele, kinek van nagyobb befolyása egy tárgyaláson, aznak, aki kétségbeesetten próbál lezárni egy üzletet, vagy annak, aki valóban hajlandó távozni, és mondd meg, ki kap több tiszteletet egy kapcsolatban, az, aki könyörög a szeretetért, vagy az, aki teljesen önmaga, és nem kell senkit meggyőznie, ki kap előléptetést gyorsabban, az alkalmazott, akinek szüksége van a munkára, vagy az, aki kiválóan teljesít, miközben belül szabad. Látod, a leválás nem közömbösség, ez stratégiai pozícionálás. Amikor abba hagyod, hogy szükséged legyen valamire, hatalmat szerzel felette. Amikor abba hagyod a veszteségtől való félelmet, mágnesessé válsz a nyereségre, és amikor abba hagyod a pozíciód védelmét, az pozíciót támadhatatlanná válik. Lépj be bármelyik tárgyalóterembe, és azonnal kiszúrod az igazán hatalmas embert. Nem a leghangosabb, nem a legagresszívebb, nem az, aki a kompetenciáját mutogatja vagy figyelmet követel, ő az, akinek mindenki ösztönösen engedelmeskedik. Ő beszél, a többiek hallgatnak, ő javasol, a többiek végrehajtanak, ő nyugodt marad, míg mások pánikolnak, és valahogy a nyugalma átragad az egész terembe. Ez nem karizma, ez szuverenitás. Elérte azt, amit Jung individuációnak nevezett, teljes pszichológiai függetlenséget a külső megerősítéstől. Nem kell a csoport jóváhagyása, így a csoport átadja neki az autoritását. Az az ember, aki magyarázat nélkül mond nemet, és mindenki elfogadja, az az ember, akinek a jelenléte megváltoztatja a tér energiáját, olyan frekvencián működik, mint aki megcsinálta a belső munkát. De itt téved a legtöbb spirituális kereső, összekeverik a spirituális elkerülést a spirituális mesterséggel. Azt hiszik, hogy az ébredés azt jelenti, hogy ártalmatlan leszel, nem pedig hatalmas. Összekeverik a kedveskedést az evolúcióval. A valódi spirituális fejlődés magában foglalja a sötétségedet, nem csak a fényedet. Az a spirituális ember, aki azt mondja, soha nem haragszik, vagy hazudik, vagy időzített bomba, az, aki azt mondja, hogy mindenkit egyformán szeret, soha nem tanulta meg a határokat, az, aki mindig pozitív, fél az autentikus reakcióitól. Jung megértette, hogy az integrált emberek nem kedvesek, hanem teljesek, hozzáférnek a haragjukhoz, amikor a határokat átlépik, képesek önzők lenni, amikor a szükségleteik számítanak, képesek manipulációs képességeiket stratégiai célokra használni, képesek kegyetlenek lenni, amikor a kegyetlenség magasabb célt szolgál. Ez nem gonoszság, ez teljesség, és a teljesség mágneses. Az emberek érzik, ha olyan ember társaságában vannak, aki teljesen birtokolja önmagát, és ösztönösen alávetik magukat egy ilyen szintű autentikus tekintélynek. Szóval, ha valódi spirituális hatalmat akarsz elérni, amitől mások körülötted keringenek,
Ami tiszteletet parancsol kérdés nélkül, ami kényszerítés nélkül befolyásolja az eredményeket, akkor meg kell értened Jung legveszélyesebb felfedezését, egy olyan felfedezést, amit a spirituális intézmény igyekezett elnyomni, mert fenyegeti a spirituális keresők feletti kontrolljukat. Ez a felfedezés megmagyarázza, miért válik néhány ébredt ember érinthetetlen vezetővé, míg mások örök áldozatok maradnak. Jung rájött, hogy a valódi spirituális ébredés nem az emberiséget fölé emelkedéséről szól, hanem az egész lényed integrálásáról, beleértve azokat a részeket is, amiktől félni tanítottak, és amikor integrálod ezeket a részeket, amikor birtokba veszed a teljes pszichológiai spektrumodat, nem csak spirituálisan ébredsz, hanem spirituálisan veszélyessé válsz, a lehető legjobb módon. De Jung felfedezett valamit, ami annyira kényelmetlen volt a spirituális intézmény számára, hogy megpróbálták teljesen elnyomni a munkáját. Valamit, ami megmagyarázza, hogy a legtöbb ébredt ember miért marad hatalom nélkül. Egész életében, miközben néhány kiválasztott teljesen mágnesessé válik, Jung rájött, hogy a legnagyobb hatalmad az árnyékodban rejlik, nem a fényedben, nem a pozitív tulajdonságaidban, nem a spirituális erényeidben. A hatalmad mindenben ott van, amit megtanítottak neked tagadni, de itt az, amit Jung megfigyelt és amit senki nem akart hallani, minden spirituális hagyomány, minden vallási rendszer, minden személyes fejlődési filozófia azt tanította az embereknek, hogy amputálják önmaguk felét, ne légy haragos, ne légy önző, ne légy manipulátor, ne légy kegyetlen, ne légy kapzsi, ne légy bosszúálló, de Jung feltette a veszélyes kérdést, mi történik ezekkel a tulajdonságokkal, egyszerűen eltűnnek, a válasz megijesztette az embereket, nem tűnnek el, lehatolnak a tudattalanba, az árnyékoddá válnak, és onnan teljesen irányítanak, az árnyék nem tűnik el, amikor elnyomod, az uralkodóddá válik. Jung több száz pácienst tanulmányozott évtizedeken keresztül, és észrevett egy mintát, ami örökre megváltoztatta a pszichológiát. Azok a páciensek, akik csak jók akartak lenni, váltak a legmanipulatívabbá, azok, akik tagadták a haragjukat, passzív-agresszív rombolókká váltak, azok, akik elnyomták önzésüket, mártírokká váltak, akik bűntudattal irányítottak, azok, akik elutasították a hatalomvágyukat, titkos sarnokokká váltak, de azok, akik birtokba vették sötétségüket, ragyogóvá váltak, nem azért, mert kifejezték árnyék impulzusaikat, hanem mert tudatosan integrálták azokat, abba hagyták, hogy irányítsa őket az, amit nem voltak hajlandók felismerni. Pontosan így van, amikor teljesen integrálod magad minden részét, beleértve azokat is, amiket eltanítottak elrejteni vagy tagadni, valami hatalmas történik, abba hagyod, hogy energiát veszíts a belső konfliktusokon, abba hagyod, hogy hadban állj magaddal, abba hagyod, hogy kiadd fel nem ismert sötétségedet másokra, egészsé válsz, és az egészség mágneses, és ez nagyon fontos, nem is arról szól, hogy jobb emberré válj, hanem arról, hogy igazi emberré válj. Gondolj bele, a legtöbb ember csak töredékesen él, tagadják haragjukat, így passzív-agresszívvá válnak, elutasítják önzésüket, így titokban gyűlölt mártírokká válnak, tagadják hatalmukat, így áldozattá válnak, akik másokat hibáztatnak, de amikor integrálod árnyékodat, birtoklod önző, haragos, manipuláló és hatalmas képességedet, abba hagyod, hogy tudattalanul irányítsanak ezek az erők, választhatsz, mikor legyél önző és mikor nagylelkű. Választhatsz, mikor használd hatalmad és mikor lépi vissza, ezt Jung individuációnak nevezte, egészsé válni, nem csak jónak, és amikor egészé válsz, az emberek érzik, hogy nem rejtesz semmit, tudják, hogy nem játszol szerepet, felismerték, hogy integráltad azokat a részeket, amiket még mindig ők is kerülnének, ez mágneses, ez hatalom, ez az, ami miatt mások körülötted keringenek, nem pedig te utánuk futsz, de Jung nem arra buzdított, hogy pszichopatává válj. Kritikus különbség van az árnyék integrációja és a destruktív viselkedés között, az árnyék birtoklása és annak birtokolva lenni között. A pszichopaták árnyékuk által irányítottak, tudattalanul cselekednek, követik impulzusaikat, az integrált emberek irányítják árnyékukat, tudatosan választanak, impulzusaik mesterei. A különbség a tudatosság, amikor integrálod haragod, tudod, mikor használd stratégiailag, de nem vagy reakciós, amikor birtoklod manipulációs képességeidet, képes vagy befolyásolni ügyesen, de nem vagy kényszeres. Amikor elfogadod önzésed, képes vagy hatékonyan prioritásokat állítani, de nem vagy kegyetlen, ez Jung által ellentétek feszültségének tartásaként ismert, képes vagy bármit megtenni, de tudatosan választasz, ami a legmagasabb javadat és mindenki javát szolgálja. Jung kidolgozott egy folyamatot, hogy visszaszerez hatalmadat az árnyéktól. Először is azonosítsd, mit ítélsz el leginkább másokban, a leghevesebb reakcióidat, te tagadott részeidet mutatják meg, utálod a manipulátorokat. Elnyomtad saját stratégiai gondolkodásodat, megveted az arrogánsokat. Elutasítottad jogos büszkeséged, megítéled az önzőket.
Elhagytad saját szükségleteidet, haragszol az irányító emberekre. Tagadtad saját hatalomvágyadat. Jung egyszer azt mondta, minden, ami másokban irritál, önmagunk megértéséhez vezethet. Másodszor, ismerd fel, hogyan fejezed ki ezeket a tulajdonságokat tudattalanul. Azt hiszed, nem vagy manipulatív, de bűntudattal irányítasz. Azt hiszed, nem vagy arrogáns, de mindenkit megítélsz, aki nem olyan tudatos, mint te. Azt hiszed, nem vagy önző, de elvárod, hogy mások áldozzanak érted. Azt hiszed, nem vagy irányító, de visszavonod a szereteted, ha nem felelnek meg az elvárásaidnak. Harmadszor, hagyd abba az önfeláldozó szerepét és az visszaélés elfogadását a beilleszkedésért, megbízhatónak. Szilárdnak, megingathatatlannak hívtak, olyan embernek, aki mindig ott van, sosem panaszkodik, aki tartja a frontot. Egy ideig ezt páncélnak viselted, átvállaltad a terheket, maradtál késő estig, fizetted a számlákat, kezelted a válságot, adtál és adtál, mert a valódi férfiak így csinálják. Nem kérdezel, szolgálsz, nem sírsz, javítasz, nem törsz összetartasz mindent, de senki sem látta ezt. Amíg mindenki rád támaszkodott, neked senki sem volt, aki támaszkodhattál volna, kimerültél, kiégtél. De mégis úgy működétél, mint egy gép. Abba hagytad, hogy megozd, amire szükséged van. Abba hagytad, hogy segítséget kéri. Abba hagytad, hogy bármit is várj vissza, mert mélyen belül megtanultad, hogy minél kevesebbre van szükséged, annál erősebb vagy. Jung ezt az én törésének nevezte, mert amikor túl sok részedet elnyomod mások szolgálatában, nem leszel nemesebb, üres leszel, és aztán a neheztelés lassan beférkőzik. Mosolyogsz, de szorul a mellkasod, segítesz, de titokban reméled, hogy valaki végre megkérdezi, jól vagy? Soha nem teszik, mert megtanítottad őket, hogy ne tegyék. Minden alkalommal, amikor figyelmen kívül hagytad a kimerültséged, hogy hasznos maradj, megtanítottad a világot arra, hogy úgy bánjon az energiáddal, mintha végtelen lenne. Ez nem a partnered vagy a főnököd vagy a barátaid kezdete volt, ez akkor kezdődött, amikor először elhitted, hogy a szeretetet ki kell érdemelni azzal, hogy szükség van rád, szóval csendben, áldozattal, szolgálattal folyamatosan kiérdemelted. Azt hitted, hogy a jóság meg fog védeni, de ehelyett egy szellem lettél jó modorral, és ez nem egy nagy pillanatban ér véget, apró, láthatatlan módokon ér véget. Abba hagyod, hogy megkérdezd, mit szeretnél vacsorára, azt mondod, jól vagyok, miközben belül sikítasz, elzsibbasztod magad munkával, eltereléssel vagy csenddel. Nem azért, mert már nem érdekel, hanem mert a törődés mindent elvett tőled. Tudni akarod, milyen a valódi erő, nem mindent odaadni, hanem tudni, hol végződsz te és hol kezdődnek mások. Tisztelni a kapacitásodat, nem vérezni tapsért, bátornak lenni, azt mondani, elegem van abból, hogy azt hordozzam, ami nem az enyém. Mert az igazság az, hogy a világ soha nem fogja megmondani, hogy hagyd abba az áldozathozatalt. Ezt neked kell eldöntened. Ezután elérkezünk a legfájdalmasabb viselkedéshez, azt elfogadni, hogy bántalmazzanak, hogy tartozz valahová. Nem azért maradtál, mert jó volt vagy mert vak voltál, hanem azért, mert a távozás rosszabbnak tűnt, mint a bántalmazás. Mentségeket kerestél, nehéz időszakuk van. Nem tudják, hogyan mutassák meg. Nem is olyan rossz, én már átéltem rosszabbat. Azt mondtad magadnak, hogy a hűség, a kitartás, a szeretetnek nehéznek kell lennie, az áldozat bizonyítja az elkötelezettséget, de mélyen belül nem szeretetből maradtál, mert féltél, hogy egyedül leszel. Ez teszi ezt a mintát annyira veszélyessé, olyan, mintha odaadás lenne, de valójában túlélés. Jung ezt tisztán látta, a legnagyobb teher, amit egy gyereknek hordoznia kell, a szülei ki nem élt élete. És ha az értéked az előadásodhoz kötött volt gyerekként, ha a szeretet mindig feltételes volt, ha a csend biztonságosabbnak tűnt, mint az őszinteség, akkor úgy programoztak, hogy elviseld a fájdalmat. Ha az azt jelenti, hogy tartozhatsz valahová, szóval elviselted a kritikát, az elutasítást, a soha véget nem érő apró sértéseket, a hibáztatást, a fenyegetéseket, amik visszajelzésnek álcázva érkeznek, a tojáshéjon járást, hogy életben tartsd a kapcsolatot, és lehet, hogy azt hited, ez erőssé tesz, de ami igazán történt, eltűntél. Az lettél, amire nekik szükségük volt, nem az, aki valójában vagy. Összezsugorítottad az igazságodat, elfojtottad az intuíciódat, átalakítottad magad az ő hangulataik szerint, és minden alkalommal, amikor feladtál egy részed a béke érdekében, megtanítottad az idegrendszerednek, hogy fontosabb kiválasztottnak lenni, mint egésznek. És itt jön a legkeményebb fordulat, nem csak ők tették ezt veled, te is tetted magaddal. Minden alkalommal, amikor csendben maradtál, pedig beszélned kellett volna. Minden alkalommal, amikor magadra vállaltad azt a hibát,
ami nem a tiéd volt, minden alkalommal, amikor lekicsinyelted a saját fájdalmadat, hogy valaki jobban érezze magát, nem csak tűrted a bántalmazást, elfogadtad, hogy ez a helyed, de tisztázzuk, az a pont, amikor kapcsolódni akarsz, de közben árulod el önmagad, az nem kapcsolat, az fogság, nem kell szereteted kiérdemelned szenvedéssel, nem kell bizonygatnod az értéked azoknak, akik hasznot húznak a csendedből, nem kell könyörögnöd, hogy tartozhass valahová, mert ha valaki csak akkor értékel, ha kicsi vagy, akkor nem téged értékel, hanem a behódolásodat, és most, hogy látod, dönthetsz, folytathatod, hogy még kisebbé teszed magad az ő kényelmükért, vagy kiszállsz a színjátékból, mert a következő igazság mindent megváltoztat, az az igazság, amit a legtöbben sosem értenek meg, mert könnyebb másokat hibáztatni, mint szembenézni ezzel a hideg, éles valósággal. Nem csak tűröd ezeket a viselkedéseket, ismétled őket, itt jön a rész, amit senki sem akar bevallani, nem csak te sérültél meg, te is az vagy, aki bánt, nem hangosan, nem ököllel vagy üvöltéssel, hanem csendesen, tudattalanul, pont úgy, mint azok, akik megtanítottak rá. Jung ezt hívta árnyéknak, azoknak a részeidnek, amiket elutasítottál, megtagadtál, eltemettél, az a neheztelés, amit mondtad, hogy nincs benned, az a düh, amit mondtad, hogy soha nem fogsz kimutatni, az az irányítás, amit másokban utáltál, de most finoman használod a saját módodon, és itt a lényeg, minél tovább tűrsz bántalmazó dinamikákat, annál inkább internalizálod őket, és aztán vetíted ki, manipulálod magad. Nem nagy dolog, túlreagálok. Majd manipulálod másokat. Miért vagy ilyen érzékeny? Nevetsz magadon. Biztos, hogy én vagyok a hibás megint. Majd másokon nevetsz. Nyugi, csak vicc volt. Bezárkózol, amikor megbántanak, aztán csenddel bünteted a többieket, amikor te vagy bántva, utáltad, ahogy ők tették, most te is így teszed, de mivel az idegrendszered olyan kódon fut, amit nem te írtál, azok a dolgok, amiket megfogadtál, hogy soha nem leszel, hátulról lopóztak be, miközben csak túlélni próbáltál, ez az a pont, amikor a legtöbben feladják, mert könnyebb másokat hibáztatni, de vállalni a felelősséget azért. Hogyan mozogsz most a világban, az a valódi átalakulás kezdete, Jung azt mondta. Amíg nem teszed tudatossá a tudattalant, az fogja irányítani az életed, és sorsnak fogod hívni, ez az a kereszteződés, folytathatod a forgatókönyv ismétlését, folytathatod a fájdalom szétosztását úgy, ahogy kaptad, csendesen, tudattalanul, mosollyal az arcodon, vagy megtörheted az átkozott kört, nem bűntudattal, nem haraggal, hanem tudatossággal, amint meglátod a mintát, a tiéd, hogy átírd, ez nem a tökéletességről szól, hanem az őszinteségről. Megbántottak, és alkalmazkodtál, de most ezek az alkalmazkodások újra és újra bántanak téged és másokat, ez a te pillanatod, hogy abba hagyd az erőszínlelést, és elkezd integritást építeni, mert árnyék munka nélkül nincs valódi gyógyulás, csak önállítás van, érzelmi érettségnek álcázva, és ez elvezet Jung valódi ajándékához, nem tanácsok, hanem rendszer, egy út, hogy visszakapd az elméd, visszaszerezd a hatalmad, újraépítsd az identitásod belülről kifelé, beszéljünk az individuációról, és arról, hogyan állítsd meg az energiáveszteséget mások elvárásaiban, most. Látod nem csak azokat az embereket, akik lemerítettek, hanem azt is, hogyan adtad nekik a csapot, a mintákat, az árulásokat, az állarcokat, amiket annyira régóta hordasz, hogy majdnem te vagy, szóval mi most a teendő, hogyan állítsd meg, hogy energiát veszíts hamis békében, mérgező dinamikákban és olyan emberek közt, akik csak azt látják, amit adsz, nem azt, hogy ki vagy. Carl Jungnak van rá válasza, és nem az, hogy maradj pozitív. Nem az, hogy bocsáss meg és felejts el, nem az, hogy vágj el mindenkit. És költözz az erdőbe, az individuáció nem valami misztikus divatszó, ez az a pszichológiai folyamat, amikor a valódi önmagaddá válsz, nem az a verzió, ami túlélte vagy amit mindenki szeretett, nem arról szól, hogy kijavítsd magad, arról szól, hogy visszakapd önmagad, darabról darabra, és ez azzal kezdődik, tudatosság az amnézia helyett, ne játsz tovább, hogy nem láttad a mintát, ne igazold azokat a viselkedéseket, amik nem stimmelnek, ne nevezd normálisnak a kimerültséget, ha kimerít. Torzít, elnémít, akkor számít, nevezd nevén, manipuláció, önárulás, félelem, ami irányít, az értelem a hatalom, ha nem nevezed meg, nem változtathatsz rajta. Másodszor, határok a teljesítmény helyett. A határ nem fal, ez egy nyilatkozat arról, hogy mit nem hadsz többé el magadért, nem kell kiabálnod, nem kell órákig magyarázkodnod, egy őszinte mondatra van szükséged, ez nem működik nekem, nem vagyok elérhető ilyen beszélgetésre. Ha újra megtörténik, nem maradok. Az emberek meg fognak rémülni, néhányan el fognak menni, engedd meg nekik, a határok nem taszítanak el a szeretettől, kiszűrik a károkat. Harmadszor, integráció a kép helyett, vissza akarod kapni a hatalmad.
Akkor hagyd abba, hogy a legjobb önmagadat játsszad, kezd el integrálni a valódi énedet, ide tartozik a haragod, a vágyaid, a szégyened, nem azzal, hogy megéled ezeket, hanem hogy birtoklod őket, nem vagy egészséges, mert nyugodt vagy, egészséges vagy, amikor képes vagy megtartani az ellentmondásaid anélkül, hogy összetörnél. Jung nem azt mondta, hogy légy jó, azt mondta, sokkal inkább legyek egész, mint jó. Ez az, amit az energia mesteri kezelése valójában jelent, nem irányítást, nem karizmát, tartást, abba hagyod, hogy energiát pazarolj azzal, hogy bizonyítod magad, megmagyarázod a fájdalmadat, vagy kezeled azok reakcióit, akik nem akarnak találkozni veled, a sajátodat tartod meg, beszélsz, amikor számít, és amikor valami nem tisztel meg, elsétálsz, nem haraggal, egyetértésben, így tette Daniel, így teszed te is. Nem egyszerre, hanem egy mintát egyszerre, egy nemet egyszerre, egy lélegzetvételt, amikor nem hagyod el magad egyszerre, ez a hatalmad, nem ajándék, visszaszerzett, a vonal, amit meghúzol, a fogadalom, amit teszel, az a pillanat, amikor végre kimondod, elegem van abból, hogy elviselem, ami kicsinyít engem. Szóval meghúztad a vonalat, kimondtad, nem vagyok hajlandó kicsinyíteni magam, de itt az igazság, ez csak a kezdet, mert abban a pillanatban, hogy abba hagyod a tiszteletlenség elviselését, veszélyessé válsz, nem mások számára, hanem azok számára, akik profitáltak a csendedből, az emberek tesztelni fogják a határaidat, bűntudattal, zavarral, hallgatással, bájjal fognak próbálkozni, ami korábban működött, nem azért, mert gonoszak, hanem mert most egy mintát törtél meg, amire támaszkodtak, szóval szükséged van valami erősebbre, mint az érzelmi reakciók, szükséged van stratégiára. Jung felfedezte, hogy a történelem legerősebb emberei nem azok voltak, akik visszahúzódtak a világtól, hanem azok, akik megtanultak úgy élni benne, hogy ne mozogjanak általában, játszhatták a játékot anélkül, hogy játszották volna őket, részt vehettek az illúzióban, miközben sosem felejtették el, hogy illúzió, gondolj csak az életedre, észrevetted már, hogy vannak olyan emberek, akik bármelyik szobába belépve valahogy jobb viselkedésre késztetik az embereket, nem prédikálnak, nem okoskodnak, de a jelenlétük egyből megváltoztatja az egész energiát, ez a tudatos részvétel művészete, ez a stratégiai hitelesség legmagasabb szintje, nem próbálsz meg mindenkit felébreszteni, ez spirituális narcizmus, álcázva szolgálatnak, nem próbálsz meg elromlott rendszereket megjavítani, ez kóddependencia, álcázva vezetésnek, egyszerűen csak megtagadod, hogy az öntudatlan környezetek beszennyezzék a tudatos állapotodat, de hogyan maradhatsz hiteles, amikor teljesen öntudatlan emberekkel kell foglalkoznod? Jó kérdés. Jung olyan betegeket tanulmányozott, akik ezt a művészetet mesterszinten űzték, és 3 specifikus képességet fedezett fel náluk. Először is fejlesztették azt, amit ő megfigyelő énnak nevezett, meg tudták nézni magukat különböző társadalmi szerepekben anélkül, hogy teljesen azonosultak volna bármelyikkel. Ez olyan, mint egy színész, aki tudja, hogy egy karaktert játszik, nem válik a karakterré, részt vehetsz az irodai politikában anélkül, hogy az teljesen felemésztene, részt vehet családi dinamikában anélkül, hogy irányítanának. Másodszor megtanulták a stratégiai hitelességet, mielőtt megforgatnád a szemed, és azt mondanád, hogy ez manipulációnak hangzik. Hallgass meg, tudták, mennyi igazságot és mikor szabad felfedni, őszinték lehettek anélkül, hogy ostobán átlátszóak lettek volna, megértették, hogy nem minden környezet képes kezelni a teljes autentikus kifejezésed, és ez nem korlát, ez intelligencia, gondolj csak bele, ugyanazt az információt osztod meg a főnököddel, mint a legjobb barátoddal, persze, hogy nem, ez nem álságosság, ez az intelligencia, a kontextus és az alkalomnak megfelelően. Harmadszor, mesteri szinten befolyásoltak anélkül, hogy ragaszkodtak volna az eredményhez, ez a legfontosabb. Képesek voltak irányítani a folyamatokat anélkül, hogy érzelmileg befektettek volna abba, hogy mások elfogadják útmutatásukat, magukat ültettek el anélkül, hogy kontrollálni akarták volna, hogyan nőnek meg, átadták az igazságukat anélkül, hogy szükségük lett volna arra, hogy elfogadják, és itt jön az érdekesség, minél kevésbé ragaszkodsz ahhoz, hogy megváltoztass másokat, annál inkább maguktól változnak körülötted az emberek. Érezted már ezt, amikor abba hagyod, hogy meggyőz valakit valamiről? Hirtelen nyitottabb lesz a hallgatásra, ez nem véletlen, ez pszichológia. Jung megfigyelte, hogy a tudatos résztvevők lágy hatalmat fejlesztenek ki, olyan befolyást, ami jelenléten keresztül működik, nem nyomáson, ha nem próbálsz meggyőzni senkit. Az autentikus állapotod természetesen meggyőzővé válik, ha nem véded a pozíciódat, az pozíciód eleve megvédhetővé válik, de mi a teendő? Ha az emberek teljesen indokolatlanok vagy toxikusak, ez is egy remek kérdés, itt válik kifinomultá a dolog, a tudatos
Részvétel azt jelenti, hogy kapcsolatba léphetsz öntudatlan viselkedéssel anélkül, hogy te magad is öntudatlanná válnál, lehet együttérző az emberek diszfunkciója iránt anélkül, hogy támogatnád azt, szeretheted az emberek potenciáját anélkül, hogy frusztrálnál, ha ellenállnak a növekedésnek. Ez egy teljesen másfajta szeretet és szolgálat megértését igényli, a legtöbben azt hiszik, a szeretet azt jelenti, hogy megpróbálod felébreszteni másokat vagy megjavítani a problémáikat, a tudatos szeretet azt jelenti, hogy teret adsz mások útjának, miközben megtartod a határaidat a saját energiád körül. Ez azt jelenti, hogy látod a legmagasabb lehetőségüket, anélkül, hogy elvárnád, hogy a te idővonaladon testesítsék meg. Jung felismerte, hogy a tudatos résztvevők egy speciális funkciót töltenek be a kollektív tudattalamban, ők azok, akiket frekvenciatartóknak nevezett stabil magasabb tudatosságú referenciapontoknak, amelyekhez mások tudattalanul tudnak hangolódni, nem prédikálnak, nem tanítanak, egyszerűen csak megtestesítenek egy másfajta emberi létezést. Voltál már valaha valakivel, aki egyszerűen jobb emberré tett téged, nem azért, mert mondta, hogy jobb legyél, hanem azért, mert a jelenléte valahogy felemelte a viselkedésedet. Ezt hívják frekvenciatartásnak. Ez egy finom munka, legtöbbször az emberek még tudatosan sem veszik észre, mit teszel, de tudattalanul érzik, hogy olyan ember társaságában vannak, aki nem irányítják a szokásos félelmek, szükségletek és reakcióminták, és ez a jelenlét egyből elkezdi megváltoztatni a teret körülötted. A tudatos részvétel végső próbája az, tudod-e teljesen szeretni az emberiséget, annak öntudatlanságával együtt, anélkül, hogy teljesen elvesztenéd magad ebben az öntudatlanságban, képes vagy-e együttérzőnek maradni az emberek korlátai iránt, anélkül, hogy korlátozna téged az ő korlátuk, képes vagy-e kapcsolódni az emberi tapasztalathoz, anélkül, hogy emberi kondicionálás irányítana. Ezt Jung hívta a könyörületes harcos útjának, egy heves szeretet, ami határokat tartalmaz, autentikus kapcsolat, ami megőrzi a függetlenséget, szolgálat, ami erősít, nem kimerít, és amikor ezt a szintű tudatos elkötelezettséget elsajátítod az öntudatlan rendszerekkel szemben, valami különleges történik, nem csak megtartod a hatalmadat, katalizátorrá válsz, hogy mások is megtalálják a sajátjukat, az, hogy megtagadod az öntudatlan mintákban való részvételt, engedélyt ad másoknak, hogy felébredjenek, az, hogy elkötelezett vagy a szuverenitásod mellett, másokat is inspirál, hogy visszaköveteljék az autentikus tekintélyüket. Bezárod azt a kört, ami a saját ébredéseddel kezdődött, teljesen önmagad leszel, miközben teljesen kapcsolódsz az emberi tapasztalathoz. Ez Jung víziója arról, mi lehetséges, amikor valaki teljesen integrálja pszichológiai fejlődését spirituális evolúciójával. Ez az az élet, amire születtél, az az élet, aki emlékezett arra, ki is ő valójában, és megtagadja, hogy elfelejtse, bármit is kérjen tőle a világ. Ez Jung végső üzenete, változtasd meg teljesen önmagad, és megváltoztatod az egész világot. Figyelj, őszinte leszek veled, most olyan dolgod van, amit a legtöbben soha nem fognak megérteni. Az igazi terv az autentikus hatalomhoz, amit Jung évtizedekig dolgozott ki azokkal az emberekkel, akik valóban átalakították életüket. Ez már nem csak elmélet, tudod, hogyan szerezd vissza a hatalmadat az árnyékodból, érted, hogyan legyél pszichológiailag szuverén. Megtetted, hogy az energiád értékes erőforrásként kezeld, és a legfontosabb, tudod, hogyan? Maradj tudatos egy öntudatlan világban, de itt a lényeg, és Jung lenne az első, aki ezt mondaná, ha nem éled meg mindezt, semmit sem ér. Túl sok embert láttam, hogy lelkesedik az ilyen információkért, egy hétig ihletett, aztán visszatér a régi mintáihoz. Ne légy te ilyen, legközelebb, amikor valaki megpróbál bűntudatot kelteni benned, hogy feladd a határaidat, engedni fogsz, vagy emlékezni fogsz arra, amiről beszéltünk, és megállod a helyed, amikor holnap valaki megnyomja a gombjaidat, reakcióból a sebeidből fogsz cselekedni, vagy válaszként a szuverenitásodból, mert őszintén szólva, a világ kétségbeesetten vágyik olyan emberekre, akik megcsinálták ezt a munkát, nem több spirituális tanítóra vagy önsegítő gurura, hanem olyan hétköznapi emberekre, akik integrálták az árnyékukat, és megtanultak autentikus hatalomból működni. Minden alkalommal, amikor a tudatosságot választod a kondicionálás helyett, valójában engedélyt adsz másoknak, hogy ugyanígy tegyenek, a bátorságod, hogy valós vagy, biztonságossá teszi, hogy mások is azok legyenek, az, hogy nem játszol kicsit, emlékeztet másokat a saját eltemetett nagyságukra. Ez nem csak arról szól, hogy rendbe hozd az életed, bár az is megtörténik, hanem arról, hogy része legyél annak a megoldásnak, amit a tudatosság válságának hívunk, amit mindannyian átélünk, amit ma együtt felfedeztünk, a lelked mélyére hatolt, ha magadra ismersz Jung meglátásaiban, és készen állsz arra, hogy ne add tovább a hatalmadat, maradj kapcsolatban ezzel a
Munkával iratkozz fel, mert folyamatosan hozni fogom neked az átalakulás valódi pszichológiáját, nem azt a spirituális elkerülést, amit máshol látsz. Írd be a kommentbe, hogy maradok szuverén, ha komolyan gondolod ezt az utat, mutasd meg, hogy nem csak tartalomfogyasztó vagy, hanem valójában meg akarod testesíteni Jung felfedezéseit, és nézd meg a Jung lejátszási listát. Ha mélyebben bele akarsz merülni az árnyékmunka és szuverenitás gyakorlatába, itt történik az igazi átalakulás, a napi alkalmazásban. Ezeknek az elveknek, és iratkozz fel a heti hírlevélre, ha szeretnéd, hogy elküldjem neked a szűretlen meglátásokat, amik segítenek eligazodni ezen az úton. Semmi hókusz-pókusz, semmi spirituális elkerülés, csak a valódi eszközök a pszichológiai integrációhoz. Nézd, Jung egész életét ennek a megértésére fordította, hogy neked ne kelljen feltalálni a kereket újra. A te feladatod most, hogy vedd át, amit felfedezett, és tedd a sajátoddá. Az autentikusságod nem csak egy jó tulajdonság, alapvető számodra, a kapcsolataid számára, és mindazok számára, akiket az életed érint. Ne játsz kicsit, a világnak szüksége van arra, ömid van, amikor az integrált hatalmadból működsz. Minden azzal kezdődik, hogy teljesen önmagad vagy. Hozd meg ezt a döntést, és figyeld meg, hogy minden más a helyére kerül.